Jó, menjek, bazd meg, mondd meg, hol laksz, én elmegyek, bazd meg. Mondjad, hol laksz. Kiskunfélegyháza, 13. kerület, 35. Ó, hát akkor az már tudom, hol van. Akkor az közel van. Várj, ízlet tél sajára, jó? Nehogy elfelejtse. Majd mindjárt. Hány centi magas vagy, te kis pöcs? 1 centiméter talán. 2,5. Hány centiméter vagy, te bűnös cigó? Mennyi? Mondd még egyszer. Én 2 méter, elmondom. Szopkodjál le. 2 méter. Mondom, belenyúlok a szádba, és seggeden nyúlok ki, bazd. Maszkula, te hány éves vagy olyan? Hát, kb. 1 és 2 hónapos körül. Elmegy még. De bazd meg, te buzi vagy? Biztos került jó pár fasz a szádba. Körülötted pörög, bazd meg. Nézzek, röhög magán is, bazd meg. Hát ez buzi cigó. Te VH szádos kurva anyádat. Csak VH-val tudsz játszani, te kis köcseg. Nem bírom. Mondom, bazd meg, a szádon benyúlok a fülettől, a beledig kitépem az agyad, bazd meg. Meg a seggikadból a beledet kiszántom, érted, bazd meg? Jó, nem szólasz, te kis köcsög. És mi a fasz kéne? Mi az, hogy szájba basszal a köt, utána még vékonyabb lesz a szájban. Nem bírom. Nem bírom. Hallod, sírok. Marskula, Marskula. Te kula geci vagy, érted? Te faszláma. Te privátos kurva anyád. Honnan van zsét, te büdös cigó? Biztos dolgoztál, érted? Kurvákat basztál, érted? És utána szopogattad le a gecit, mi? Gratulálok. Biztos párszor basztak szájba. Az biztos. Anyád! Na anyázd, mert megbaszlak, már mond. Ezt a mappot nem bírom megcsinálni. Jaj! Marskula! Dugtál már, nem sűrűn. Meg szeretném, hogy vered ki a farkadat. Elkéstél. Hát igen, ez neked szól, Marskula. A kurvákat nem ingyen bukni ám. Hallod, Marskula? Basztál már? Nem sűrűn. Meg szeretném, hogy vered ki a farkadat. Elkéstél. A kurvákat nem lehet ingyen kúrni, csak pénzzel. Nekem van pénzem, nem kell. Nem kell mocskos pénzed. Marskula. Te olyan kurva vagy, bazd meg, hogy szétkurlak, te kula. Érted? Anyád! Ne anyázd meg, bazd meg, kijövök a monitorodba, elkapom a nyakadat, bazd meg, és megbaszol a szájon keresztül, köcsög. Anyád! Ne anyázd meg, mondtam, megbaszolok, és kijövök a monitorodból, te kis buzi. Azt a kurva anyádat, te Mondom, ne anyázd meg, úgy megbaszolok, hogy egy hétig nem szólsz, bazd meg.
Utána a beledre fölakasztom egy fára, és ott zabáltatom meg veled, te kis taknyos geci. Berta, ő egy nagyon jó haver, Nano, ők annyira kedvelem, bazd meg, hogy mindig hívom varra. Na, ez a kettő jó fej kisgyerek. De te egy kula vagy, bazd meg, Mars kula. Én kulákkal én nem foglalkozok, mint te. Ilyen VH-s cheates gecikke. Én maradok a Figyelj, én nem tetteló vagy. Figyelj, te kis köcsög, mondom, reggel fölkelek, és annyira bekúrom a szádot, hogy szétszakad a szád, te köcsög, érted? Nem is szoktam ám játszani, bazd meg. Álmos vagyok, fáradt. Egész nap csak dolgozok. Fejezd már be, te kis taknyos. Maszkula, te nagyon buzi vagy, komolyan mondom. Hát te akarsz meg... Én megkúrni? Igen, a zöklömmel megkúrni, igen. Megcsókolod majd legközelebb a zöklömet, te büdös geci.